Apa nem fárad el, attól ne félj. Fáradt ő. Mindjárt elfekszik. Ennyi, legyél kicsi. Pedig hogy feküdnek? Na, ezt a mozdulatsort még nem láttam, megmondom őszintén. De szerintem kb. Így elvágódik. De majd most mindjárt kiderül. Most megvárjuk, jaj, ha legyek. Nem lehet kinagyítani, hogy ne kelljen hunyorogni? Sajnos nem. Vagy kikapcsolod, visszakapcsolod, így lehet nagyítani, de közben nem. Nem nyitott szemmel alszik, de aranyos. Akkorákat pislog. Na, na. Na, most sikerül. Aludtatok azóta? Hát egy órát. 9-ig aludtunk még azért. Közben itt mama együtt telefonáltak, néző is Elég telefonáltak. nyugtalanul aludtunk már, de azért aludtunk. Mázli, hogy szombat van. Mondtam már, hogy holnap lesz a Mócinak az 5. születésnapja? Ne viccelj, tényleg? Nem viccelek. Egy nappal előtte A van? Móci 10-i, Kis Csikó 9. Azt a mindenét. Veszel neki gyertyát? Nem én. De Répatortát. most ezt hiszem, nem? Szeretném. Próbál. Túl voltunk a lábai. Nem tudom, hogy csináljuk rá. Jaj, meg vagy. Ügyesen csináltuk. Hm.